Fermentáljunk zöldséget, ami az egyik legjobb probiotikum a testünknek. Mivel a szép bőr nem csak a jó kozmetikumokon múlik, hanem belülről is támogatnunk kell ezt, ezért elkezdtem jobban odafigyelni az étrendemre. Fermentálni tényleg nagyon egyszerű, és bármilyen zöldséget választhattok hozzá, amit szerettek. Azzal kezdjetek, hogy egy liter vizet felforraltok, mert ennek vissza kell hűlnie szobahőmérsékletűre. Minél kisebbre vágjátok a zöldségeket, annál könnyebben megpuhulnak a fermentálás során. Ízesíthetitek fokhagymával, babérlevéllel, mustármaggal vagy más fűszerekkel, amiket szerettek. Felöntöléhez fontos, hogy jódozatlan sót használjatok. Én most 3%-os sóadatot készítettem, tehát 1 liter vízhez 30 g sót tettem. És ezek után már nincs is más dolgunk, mint mindent egy jól zárható üvegbe tenni. A legaljára a fűszerek kerültek, aminek én most a fokhagymát és a mustármagot választottam. A zöldségeket érdemes jól lenyomkodni, hogy ne annyira akarjanak felúszni az üveg tetejére, mert a fermentálás során nem szabad, hogy levegő érje a zöldségeinket. Körülbelül 2 centi sóadat fedje el a felső sort. Kijöttek a buborékok, akkor plusz biztosítékként tehetünk rá egy üvegsúlyt is. 4 hét mire elkészül, és ez idő alatt érdemes egy száraz, hűvös helyen tartani. Erről megoszlanak a vélemények, hogy kell-e, de én az első héten szeretem sziszegtetni az üvegeket. Ezek a kis buborékok pedig a korábbi fermentációmban azt jelzik, hogy jól végeztük a munkánkat.